Sziasztok, üdvözöllek titeket! Mi lenne, hogyha a 2025-ös évet arra fordítanátok, hogy megvalósítsátok végre önmagatok, előrelépést tapasztaljatok azokon az életterületeiteken, ahol most jelen pillanatban nem vagytok elégedettek. Én ugye most egy 2 hete már Magyarországon vagyok, és hát ugye a kötelező programjaim és családlátogatás még folyamatban van, de lépten nyomon a negatívumot hallgatom, a panaszkodást. És ahogy azt korábban is már felfedeztem, az most megerősítést nyert még jobban, hogy megkérdezem az ismerőseimet, rokonaimat, hogy na és most hogy van az életed, mi újság van, akkor ugye rögtön azzal kezdik, hogy hát az új adók, a magasabb élelmiszer vagy benzinárak, vagy a nehezebb életkörülmények, szóval az a rosszabb lett, mint korábban. És amikor én röviden csak néhány olyan kérdést teszek fel ugye a szakmámból adódóan, mint coach, hogy igen, de mi a terved erre? Tehát van-e már valami a fejedben, amit mondjuk meg kellene valósítani ahhoz, hogy ezeket elkerült? És képzeljétek el, hogy a legtöbb embernek egyébként van terve. Tehát azt mondja, hogy figyelj, én a szakmámból adódóan mondjuk vagyok egy marha jó asztalos, van 10-15 év tapasztalatom, és igen, alkalmazottként dolgozok, ennyi pénzt keresek, nem jövök ki belőle, most meg már látom, hogy a jövőben pláne nem fog kijönni, és amikor megkérdezem, hogy oké, de akkor miért nem készítesz egy stratégiát rá, hogy mondjuk legyél vállalkozó, legyél a magad ura. És hogyha már a szakmában van annyi tapasztalatod, hogy esetleg a saját kreativitásod által olyan értéket teremtesz, amivel az emberek majd tőled fogják venni azokat a bútoraikat, vagy téged fognak hívni, hogyha valami javítás kell, akkor biztosan sokkal több pénzt fog keresni. Magad ura leszel. És onnantól kezdve már látni fogod, hogy az az élet célod, az az egyik élet célod mondjuk megvalósul, amiről mondjuk valószínűleg, hogy nagyon régóta ábrándozol, és akkor mindenki általában bologat, hogy hát valóban igazad van. Na és innentől kezdve érdekes a dolog, mert eddig a legtöbb ember eljut. Viszont a megvalósításhoz ugye nincs bátorságuk. Tehát ehhez kellene a bátorság, kellene nyilván támogatás. Hogyha megkérdezem, hogy miért nem kezded el azonnal most, akkor jaj, hát nincs a megfelelő pénzem ahhoz, hogy én most föladjam a munkám, és akkor rögtön vállalkozóvá váljak, és akkor az ennyi pénzbe kerül, különben is a szerszámok, a műhely, az eszközök, hogy ugye az asztalos példánál maradjak. És ennyinél így dugánba is dőlt. És azt mondja, hogy erre ugye ő már 15 évvel ezelőtt is gondolt, sőt ez volt az egyik célja, amikor elkezdte ezt a szakmát kitanulni, hogy majd valamikor vállalkozó lesz, és majd ő bizony ebből nagyon jól meg fog élni, ami egyébként igaz is lenne, de ahhoz, hogy ezeket tényleg meg csinálni, ahhoz nagyon-nagyon sok bátorság kell, nagyon-nagyon sok olyan tudás, szellemiség, amivel ezt a munkát előre tudod vinni. Én mindig bátorítom azokat az embereket, akiknek már van ötletük, van tervük, hogy mit kellene csinálni, hogy egy apró lépésenként bizony tervezze meg, mert ezt egyedül is meg lehet csinálni, és akkor tervezd meg azt, hogy neked itt a munkahelyed, oké, akkor mi kell hozzá? Kell ennyi tőke, jó, hogy szedjük össze azt a tőkét? Hát ugye a legegyszerűbb mondja valahogy a jelenlegi munkából megsporolom, vagy valamilyen plusz munkáfeladatot vállalok, amivel több bevételem lehet, akkor kvázi azt a pénzt teszem el. Tehát lépésről lépésre, hogy ez az egyik legegyszerűbb mondja, hogy megtegyük, és ez biztonságos is. Na most a másik legnagyobb probléma, amiért nem szokták megtenni az emberek a komoly változtatást, mert a családjuk, házastársuk, a legjobb barátaik, az a szűk réteg, akikkel folyamatosan érintkeznek, azok lebeszélik őket. Ez nem biztonságos, meg különben is bele fogsz bukszni, meg nem vagy olyan nagy cég, mint az XY, neked még nincs branded, meg különben is úgy kell elkezdeni, hogy profi, meg weboldal, meg szakmai stáb, meg csapat, meg minden, ahol igazából nem az, hogy nagyon rossz dolgokat mondanak, és nem is rossz szándékból, de biztosan, hogy a szavaik hatására ezt az ötletet eltemeted úgy, ahogy van. Márpedig, ha valaki nagyon szétnéz az életében, akkor
a mostani nehézségek, ha csak itt Magyarországot veszem számításba, azok most fokozódtak, hatványozódtak. Most itt én is látom, hogy az, aki kevés pénzt keres, mondok 300-400 ezer forintot havonta, annak komoly nehézségei vannak a megélhetése. Mert persze be lehet osztani vajas kenyérre, meg párizsira, ugye ezek a két régi szlogen még a gyerekkoromból megmaradt, de valójában jövőképed nincs. Amikor az ember azt mondja, az életemet el kell tervezni, az kezdődik úgy például, hogy a bevételem 25%-át félreteszem. Ez a jövőmre kell. Ezt majd, hogy mire fordítom, hogy be tudom-e fektetni, vagy a gyerekemnek, vagy jövőbeni vállalkozásra, vagy lakásra, vagy jobb autóra, az megint egy másik kérdés. De már ezt az első dolgot nem tudják megcsinálni a mai generáció. Tehát nagyon-nagyon nehéz. Éppen ezért az életünket sokkal jobban meg kell tervezni, és én azt mondom, hogy a 2025-ös évet is, vagy már a mai napot is azzal kellene eltölteni, hogy bátorságot merítsen az ember. Hogy igenis készítse el azt a tervet, igenis csináld meg magadért, most tényleg csak magaddal kell foglalkozni, nem mással, nem az országoddal, senkiben nem kell belekapaszkodni, csak tervezd meg azt, és csináld meg azokat a lépéseket, legalább vesd le papírra, hogy mi az, amihez te értesz, hogy tudnád ezt a lehető legjobban kamatoztatni, nem úgy, hogy másnak dolgozol egy kis pénzért, és az egész életed elmegy rá, hiszen annak már tudod, hogy mik az előnyei és a hátrányai, hanem hogy mi az, amit tényleg meg kell tudnod most valósítani, és meg is lehet valósítani. Amikor ez nem megy egyedül, én felszoktam ajánlani a segítségem, és engedjétek meg, hogy ezt nektek is megtem, hogy amikor egy szakember, egy coachhoz fordulsz, akkor mindezeket a problémákat szakmai módon kibontjuk. Hogy miért nem tettek meg a szükséges dolgokat eddig, miért döntöttél így, hol van az a sok stressz, az a félelem, ami miatt nem tudsz máshogyan dönteni, és olyan döntéseket hozol meg, amik soha nem visznek előre. Lehet, hogy elértél már egy szintet, ami szuper volt, de mondjuk, hogy az a fiatalos energiát hozott el idáig, vagy éppen lehet, hogy valamelyik szülőt segített el idáig, hogy legalább elérd ezt az első szintet, de a továbbmenethez bizony te kell lennél. Amikor egy coachingot vesz valaki, és felhív engem, és elmondja a problémáját, akkor mindig az első, hogy feltérképezem, hogy na nézzük azt, hogy mennyire vagy az erőd teljében. Tehát hol veszíted az energiát, hol vannak azok a személyek, azok a pontok, akik miatt mindig kedvtelenebb leszel, negatívabb leszel, elfáradsz, elveszted a jövőképet, ugye ahogy mondtam a példában, még le is beszélnek rólad. Ezeket bizony ki kell zárni az életből. Akkor is, hogyha ezek a családtagjaink, mert legtöbbször így van, hogy hidd el, hogy ezekre megoldást kell találni. És el kell jutni arra a pontra, hogy az ember tudjon a saját belső énjére hallgatni, és onnan döntéseket hozni. És akkor mi felszoktunk ilyenkor közösen, körülbelül a második coaching alkalommal egy stratégiát állítani, hogy hogyan kell ezt a mindennapokban kezelni. Mi az, amivel kezded a reggeled, a délelőtt, mi legyen a fejedben, hogyan kezeld a stresszes helyzet jön, és hogyan haladj a célod felé, hogyan tudj fókuszálni. Én 26 évig profi asztali teniszedző voltam, és számos embert segítettem a sikerre, és ugye ezeket áthozva a coaching tapasztalatom mélységével, én nagyon-nagyon bátran elmerem mondani ezt, hogy nálam az emberek mindig sikeresek, mert meg tudom őket arra tanítani, hogy hogyan legyen szorgalmas, hogyan legyen kitartó, hogyan tudjon fókuszálni arra a célra, amit éppen akkor kitűzött magának, és hogy ez tartósá váljon, ehhez az a coaching mély tudás kell, amikor után követem hétről hétre, hogy na, hogy történt, megtörtént, vegyük csak át még egyszer, megvan a célod, ugye nem vesztetted el, jó? A fókuszálás egy nagyon érdekes dolog. Én például magamról tudom, hogy amikor két fontos dolgot kell intéznem, legyük az mondjuk egy vállalkozás és valami olyan fontos dolog, mondjuk a családi dolog, akkor nem bírom a kettőt úgy súlyozni, hogy mind a kettőben nagyon jól teljesítsek. Tehát én egy olyan személy vagyok, hogy az elsőt először megcsinálom, a lehető legjobban, kicsit maximalista vagyok, és persze ez nehézséget okoz, tehát a legjobbat kihozni, minőséget adni, értéket teremteni, és
úgy azt megcsinálni, és csak utána tudok a másikkal foglalkozni. Ha te ilyen személy vagy, akkor neked is kelleni fog a támogatás. Bizony jól jön az, amikor segít valaki, fogja a kezed, és ott van bizony akár online a telefon mögött, és elmondhatja neked mindig azt, hogy igen, ez a te érdekedben, ezek a legjobb lépések, ugye, amit a felszínre hoztunk korábban is. Szóval 2025 igazából rólad kell, hogy szóljon. Én azt javaslom, hogyha van már ilyen terved, ha már úgy érzed, hogy nem tudsz egyedül nekivágni, és egy jó támogatásra van szükséged, akkor engedd meg, hogy a figyelmedbe ajánljam az egy-egyes online coachingjainkat, ahol is a te érdekedben tényleg a személyre szabottan és az otthonod kényelmedből, ugye a technika segítségével, akár rendszeres coaching támogatásba tudlak részesíteni. Hogyha ez érdekel, akkor a videó alatti bejegyzésben elhelyezek egy e-mail címet, és ott érdeklődhetsz. Köszönöm, hogy megnézted a videón.